Nem maradt el a válaszlépés, Izrael drónokkal és rakétával támadta meg Iránt. Csütörtökön éjszaka és pénteken hajnalban is robbanások voltak Iszfahán város környékén. Katonai kapacitásához mérten Izrael visszafogta magát, de a konfliktus elfajulhat, vélik a külpolitikai szakértők. Amint arról híradónk is beszámolt, néhány nappal ezelőtt Irán több száz rakétával támadta meg Izraelt, amely azóta fontolgatja a válaszlépést. A legrosszabb forgatókönyv szerint a teheráni atomprogram célpontjaira csapott volna le Izrael, de Irán már azzal is fenyegetett, hogy eddig soha nem látott fegyverekkel válaszol majd. Az amúgy is forrongó térségben azonban épp háborúra nincs szükség, és ezt az Amerikai Egyesült Államok Izrael fő stratégiai partnere sem akarja. Arra azonban lehetett számítani, hogy Izrael nem hagyja annyiban az iráni támadást. Az iráni hírügynökségek, az iráni hadsereg, az úgynevezett forradalmi gárda tisztviselőit idézve azt állítják, hogy az izraeli támadást csak drónokkal, nem pedig rakétákkal hajtották végre. Acest răspuns, care nu putea să nu vină, câtă vreme Iranul a atacat cu 350 de drone, rachete de croazieră și rachete balistice Israelul, iar tonul pe care Iranul îl folosește negând lovitura primită din partea unei rachete și vorbind de un atac cu drone, ne lasă să înțelegem că cel puțin în acest moment Iranul nu este interesat într-o escaladare a situației. Lucrurile însă pot oricând evolua într-o manieră negativă. Este evident că Statele Unite ale Americii au avut un cuvânt de spus în acest răspuns farmaceutic al Israelului. Capacitatea Israelului de răspuns este mult mai mare, dar Statele Unite au declarat clar că nu vor sprijini un atac izraelian masiv asupra Iranului. Az Izraeltől több mint 1600 kilométerre fekvő Iszfahán városában van egyébként egy nukleáris telep, amelyet azonban nem vettek célba. Szakértők szerint Izrael támadása inkább egy üzenetet hordoz. Úgy döntöttünk, hogy nem támadjuk meg a nukleáris infrastruktúrát, de következő alkalommal lehet, hogy rosszabb helyzetben lesztek. Értelmezhető a szakértők szerint az izraeli üzenet.